Sziasztok Star Wars rajongók, üdvözlök mindenkit az Akadémián. Beszéljünk ma az élő halottakról, azaz a zombikról a Star Wars világában. Ebben a videóban nem célom részletesen beszélni az egyes esetekről. Egyelőre csak simán ismertetném a különböző okokat és körülményeket, amitől egy halott egyed életre kelhet. A videó végén pedig majd elhelyezek egy szavazást is, melyen majd ti szavazhattok arról, hogy melyik legyen legközelebb részletesen kitárgyalva. A videó elkészítésekor a kánont és a legendákat is felhasználtam, melyet mint mindig most is jelölök majd a számotokra a már jól megszokott módokon. Datomiri éjnővérek élő halott serege. A Datomirt átjárja az erő sötét oldala. Így nem is meglepő, hogy az éjnővéreket is, akik a fő uralkodófajnak számítanak abban a világban. Egy részük használja is az erőt, és azt varázslatnak hívják, egészen pontosan az éjnővérek mágiájának. Egyik idős tagjuk, a Vendaka egy varázslat által képes volt az elhunyt éjnővérek szellemein túl feltámasztani a klán már halott nővéreit is, és sereget kovácsolni belőlük. A Klónok háborúja című animációs sorozat 4. évadjának 19. részében találkozhattunk ezekkel a zombikkal, akiket Grievous tábornok droid seregei ellen használtak fel az éjnővérek Asajj Ventress vezetésével. A geonózisi agyférgek. A geonózison élő faj királynője, Karina a Hatalmas használta ezeket a parazitákat, hogy a harcok folyamán már elesett katonáit újra harcba állíthassa immár élettelen és érzéketlen zombik formájában. Érdekessége ezeknek a férgeknek, hogy azon túl ugye, hogy a halottakat is újra hadba állítja, nos, hogy képes élőket is megfertőzni és irányítás alá vonni a testüket. Így pedig egy igen jelentős fenyegetés tud kialakulni belőlük, ha elegendő féreg és gazdatest van jelen. Elsődleges céljuk minél több egyed megfertőzése volt. Ezekkel a férgekkel szintén a Klónok háborúja című animációs sorozatban, pontosabban annak a második évad 7. és 8. részeiben találkozhatunk. Sith zombik vagy szellemek a Morabandon. Nos, ezek nem igazán zombik, inkább csak halottak szellemei, akikkel Yoda nagymester futott össze, amikor a Moraband világára utazott, hogy kiderítse, ki is valójában a Sith nagyúr Darth Sidious. Mivel már halottak voltak, de aztán újra tudatukra ébredtek, így végül őket sem akartam kihagyni a listáról. Ezekkel a nem zombikkal, de mindenképp érdekes jelenségekkel egyébként a 6. évad 13. részében találkozhattok. A fekete szárny vírus. A halhatatlanságot kutatták a Fekete Szárny projekt alatt, azonban ez végül véletlenül egy vírus létrejöttével végződött. Talán ez hasonlítható legjobban a klasszikus zombi fogalmához. Az élőket fertőzi meg, és agyatlan, kannibál élőhalottakká változtat mindenkit. Minimális intelligencia fennmarad ugyan, és apránként képessé válnak gépek és fegyverek használatára is. Érdekessége, hogy a vírus képes kommunikálni önmagával, így pedig az élőhalottakból egy nagy szervezetet alkotni, ami úgy fest, mint egy központi tudat. Igaz, hogy a kánonban a Fekete Szárny projekt részeként sikerült megkreálni a vírust, ám ez igazából csak egy újrafelfedezése volt annak. Itt pedig akkor el is érkeztünk a legendákhoz. Íme a birodalmi biofegyver projekt, az I-71A, vagyis a betegség. Ez lényegében a Fekete Szárny vírus a legendákban. Lényege, hogy az élő szervezeteket megtámadva és azokat felemésztve élőhalottakká alakítja őket.
A fertőzés eredete Yavin előtt 4645 évre nyúlik vissza, és megkreálása egy Sith nagyúrhoz, Darth Drirhez köthető. Ő is az örök életet kutatta, mint meg annyi más Sith a kezdetek óta, azonban nem járt sikerrel. Bukása után pontosan 1000 év elteltével, Yavin előtt 3645-ben egy másik Sith, név szerint Darth Scabrous megpróbálta Drir kísérletét újra sikeresen végrehajtani. Azonban ő is elbukott, és a teljes Odecar Faustini Sith Akadémia megsemmisült. A bolygón élő Sithek meghaltak, és élettelen zombikká váltak, akiknek az egyetlen céljuk az evés volt. Később ezt a vírust fedezte fel újra a birodalom a Fekete Szárny projekt keretében, azaz ugye a birodalmi biofegyver kísérletével, az I-71-val. A Raggópest is. Ezt a rettenetes fertőzést még régen az egyik ősi sötét Jedi Karnes Moore teremtette meg. A galaxis elfoglalása érdekében, és hogy a hatalmat örökre megtarthassa, szintén a halál elkerülésén dolgozott. Létrehozott egy Sith amulettet, amit a Moore talizmányaként emlegettek később. Ebbe az erekébe zárt el Karnes Moore a tudatát, akaratát és a Sith mágiáját. A talizmán, ha aktiválódik, akkor a közelben lévő ember és emberszerű értelmes lényeket zombiszerű agyatlan lények kialakítja. Ezek után a vírusszerű fertőzés tovább terjedése már a harapások és a karmolások által van biztosítva. A korribáni zombik. Ezek félig értelmes, élőhalott lények voltak, és eredetileg valamikor Yavin előtt 7000 körül lettek megkreálva a Sith király Datka Garus kísérletei alatt. A király megölése után ezeket az élőhalottakat is elzárták vele együtt a sírkamrájába, és annak őreiként szolgáltak a fennmaradó évezredek alatt. Az elóziai zombik. Az elóziai nép hitte, hogy a bolygójukon léteznek zombik. Később aztán fény derült rá, hogy a geonózisi agyférekhez nagyon hasonló parazita okozta a zombik megjelenését. Rajin, az energiavámpír zombiai. Rajin egy grófnő és Jedi volt, aki nem mellesleg egy energiavámpír is, és a köztársaság idején élt. Amikor egy Jedi lovag számúról felfedezte, hogy ki is ő valójában, elzárta őt és lehetetlenné tette számára a menekülést egy félreeső bolygóról. Azoknak, akiknek elszívta az életerejét, nem volt menekvés, és onnantól egy agyatlan élőhalottként szolgálták Rajint. A sötét bot zombiai. Az egyik legerősebb Sith erekje, amit valaha is kreáltak. Önálló tudattal rendelkezett, és képes volt a holttesteket feltámasztani, és sötét oldali zombikká alakítani őket. A Csillagsikoly projekt. Nem sokkal a Yavini csata után Cornelius Evazan kísérleteivel elérte, hogy újra felélessze a Necropolis halottjait. Miután a szérumot sikerült létrehoznia, magán is alkalmazta, így pedig miután megölte őt a fejvadász Boba Fett, újra feltámadt, mint élő halott. Nos, kedves rajongók, ennyi lenne úgy nagyjából a zombi észlelések és okok listája. Nem kizárt, hogy kimaradt valami, így ha te esetleg tudsz ilyenről, akkor bátran írd le a kommentek közé. Sok esetben csak felületesen érintettem a témákat, hiszen majdnem az összes megemlített eset megér egy teljes videót. Tehát a jobb felső sarokba kattintva szavazhattok, hogy melyikről készüljön majd videó legközelebb, amikor előveszem ezt a témát. Köszönöm, hogy megtekintetted a videót. Amennyiben elnyert a tetszésed, akkor kérlek, nyomj egy lájkot. Ha már fel vagy iratkozva, akkor köszönöm szépen, hogy csatlakoztál az akadémiához. Ha pedig még nem lennél tag esetleg, akkor iratkozz fel a naponta érkező Star Wars témájú tartalmakért. Ha pedig támogatnád a csatorna működését, akkor erre is van lehetőséged egy hozzászólással vagy egy megosztással. Valamint, akinek van kedve és lehetősége, az a Patreon rendszerén keresztül is segítheti a csatorna fejlődését. Nos, köszönöm szépen a figyelmeteket, ne feledjétek, hogy holnap ismét találkozunk. Addig is, mint mindig, az erő legyen veletek!